harmadik résszel, ahol most ez egy új izé, a másikat véletlen, mivel csináltam a videókat, ez egy új alkalmazás, de folytassuk is. Jó, megy még. Na gyertek kicsikém, megyek apa én is. Elnézést, van, gyertek, nektek hárman. Hát de mi négyen vagyok, jó, de Pusgubának nem kell. Ja, még nincs. Rendben, akkor tessék. Kicsim fog. Gyertek, hogy kell nézni. Jó. Hát én vagyunk, bocsánatom, hogy a háttérzáért. Csak a tesóm meg bevandult. Megyünk is. Megtalálom a Robloxot. Tovább így folytatni. Jó, no? Ezeket szerintem munkak kell. Tovább nincs. Mindenki foglalja el a helyét, hátul vagy előültek. Én elől a teszom lesz, és elől fogtok. Akkor egy kapával, ki meg itt. Új, telefon tévés. Most nem fogom megállítani, de egy órával később. Hallod? Akkor vihetem a kaját? Igen, viheted. Oké. Ki gluténmentes és ki nem gluténmentes? Én gluténmentes vagyok, vagyis nem vagyok gluténmentes, de az gluténmentes kajákat is szoktam venni. Rendben. Én húsos? Én is. Én is. Én akkor inkább nem. Rendben. Kellett a húsos. Itt a gluténmentes, itt a húsos, itt a húsos, itt a húsos. Valaki valamit esetleg, tejet hagyjunk a hívét. Én ezt nagyon szeretem. Rendben, akkor tanulom. Valaki még valamit pluszban. Nem köszönöm. Nem kerekezem. Rendben, akkor viszont ezt adni. Ja, Istenem. Esetleg valaki valami gyümölcsöt, vagy valamit. Bocsánat, srácok, a háttérzajért. Jaj. Én gyümölcsöt szeretnék. Rendben. Melyikkel? Ezt. Rendben. 1 óra múlva. Vigyázzatok a cuccomra és a kicsire is, én addig veszem a hármaszállást. Itt körbenézek. Rendben, és majd lehet, hogy venni fogunk valamit. Oké, ez így jó, ez így jó. Körbenéztem. Gyertek, gyertek. Köszönöm kicsit. Félünk be a giftésre. Vagyok.
Végre nem megjöttünk. Igen, megjöttünk. Igen, nyajajás. Nekem is. Gyertek, jövök én is. Ezt viszont ide felakasztom. Igazából én csak ruhát hoztam. Hogy lehet, hogy elmegyünk majd a boltba. Kicsi megyek, oké. Kérlek, ezt tenni nem nézzétek, hogy megkapta a Patys, akivel jártattam múltkor. És igen, azt nem vett fel, elfelejtettem felvenni, hogy mit kaptam meg az előző videókból, hogy tesztünk, csendes volt. Aj. Istenem már. Igen, szokott ez lenni. És most kezdhetem előről. Majd jövök, amikor befejeztem a pakolást. Folytatom a következő részbe. Sziasztok!